Sziasztok! Ez most egy 3-as kapcsolati kivetés lesz, talán már látszik is itt a felsorakozásból, és ahogyan én szoktam a kirakást, ez ilyen típusút csinálni, számomra van egy olyan pár, akik életvitelszerűen együtt élnek, és van egy másik pár, akik energetikailag kapcsolódnak, bár lehet, hogy ritkán vagy egyáltalán nem is találkoznak. Hogy ez hogy lehet, ez egy más kérdés, az egy másik videóban szoktam beszélni, a másik jellegű videóban szoktam erről beszélni, de a lényeg, hogy van 2 ilyen páros, és a középső személy, az mind a kettőben ugyanaz, ezért lehetséges, hogy 3-as kapcsolat, vagy 3 személynek a kapcsolódása. Persze nekik is lehet külön kapcsolódásuk, de ez most az én olvasatomban azt nem veszük bele. Még ha megjelenik, akkor sem beszélek róla általában, mert ebből a szempontból én nekem nem lényeges. Persze lényeges amúgy, csak ahogyan én megközelítem az olvasást, abból nem. Úgyhogy az utóbbi időben már úgy csinálom, hogy ne legyen ilyen végtelen hosszú, hogy 2 részre bontom a videót. Egyrészt az első részben, ami most ez az első rész, megnézzük, hogy mi a helyzet a különböző kapcsolatokban, hogyan áll az ő kapcsolatuk, mit lehet róla tudni, hogy vannak ott, hogyan élnek, hogyan élik meg ezt a kapcsolatot, és akkor utána azt is, hogy mit gondolnak egymásról, hogyan viszonyulnak egymáshoz, azt, amiről esetleg nem is beszélnek egymásnak, mert ugye itt azért olyan energiákat is látunk, amit hát nem mondunk ki, de valójában ott van bennünk, sőt néha még olyat is, amit igazából eddig még nem is szembesültünk vele. No, úgyhogy ez a tudnivaló, így a 3-as kapcsolati olvasáshoz, tehát ez most az első rész, és a folytatásban pedig megnézzük azt, hogy mit éreznek egymás iránt, és mi várható a kapcsolatban folytatásképpen. Úgyhogy meg is kezdjük. Tehát a kérdés az, hogy akik együtt élnek életvitelszerűen, ők az ő kapcsolatukra mi a jellemző? Mi a jellemző az ő kapcsolatukra? Mi a jellemző az ő kapcsolatukra? Hát, hogy egy kicsit hátrébb, hogy ne zavarjon itt be nekem. Pénzzel kezdtünk, pénzzel végzünk, kevéssel és sokkal végzünk. Ami látható az az, hogy ez egy meglehetősen kiüresedett kapcsolat, mind kommunikáció szempontjából, mind a hétköznapi érintkezés szempontjából lehetséges, hogy már csak az anyagiak tartják össze. Ez nekem teljesen úgy tűnik, hogy szinte nem is beszélnek, vagy legalábbis nagyon arra szorítkozik a beszélgetés, hogy kinek mi az aktuális dolga az együttélés során, és aztán semmi több, vagy még esetleg arra sem. Ez egy nagyon rideg kapcsolódásnak érzem. Na nézzük, mit lehet ott tudni a kevés pénzre. Itt az látszik, hogy érzelmek tekintetében is olyan hatalmas átalakulás történt, hogy már tulajdonképpen, ha vannak gyerekek, akkor azok sem nagyon számítanak, illetve ha nincsen gyerek, akkor pedig olyan nagyon eltávolodtak érzelmileg is egymástól, vagy kihűlt, elhidegültek, hogy az újrakezdés is fényévtávolságokra került, legalábbis pillanatnyilag így látszik. Megnézzük még a katonatisztet, hogy mi ez itt.
Hát itt lehetséges akár olyan is, hogy van nekik közös munka, közös vállalkozás, közös valami, ami, hát amiben abban is ilyen nehézségek vannak, de mint mondtam, itt van valami olyan anyagi dolog, ami összetartja őket, bár láthatóan megnehezíti ezt is a másik kapcsolatnak a létezése, és az is eléggé döcögősnek tűnik, itt legalábbis most. És most elmondanám azt, hogy amikor a videó készül, akkor aznap lépett át a Szaturnusz is Alkosba, és lehetséges, hogy amikor nézitek ezt a videót, vagy tehát a mostani időszakban, ilyen nagyon olyan energiát élhettek meg, vagy olyan úgy élhetitek meg a mindennapokat, hogy ilyen, mint egy túlfeszített íj, hogy ilyen ugrásra készen, hogy a legkisebb dologra is képesek vagyunk esetleg ráugrani arra, amit esetleg tegnap még legyintettünk volna rá, most viszont ilyen megfeszített íjként itt úgy élhetjük. No, ez ennek az energiának a hatására van, és ez most még a következő héten ez szerintem fokozódik, mert hogy a jövő hétvégén lesz a Neptunusz-Szaturnusz pontos együttállás a Kosban, és utána kezdenek egy kicsit megvalósulni. Tehát az energiák manifestálódása a harmadik dimenzióban, a fizikai síkunkban való megvalósulása, az majd oldja ezt a nagyon erős feszültséget, illetve van, akinél már előbb is elkezdenek változni a dolgok, de ez azért van, mert itt valamiféle várakozásban vagyunk, és ez most már nagyon az utolsó pillanat. Hát aki nem érzi, az örüljön neki, mert egyébként egy nagyon zavaró tud lenni, hogyha nem tudjuk, hogy miből van. Ez akár fejfájással, de mindenféle migrénnel párosulhat, magas vérnyomással, bármi ilyennel párosulhat, mert hogy a kosnak ilyen megjelenő betegség tünetei is tudnak lenni, az édüléstől kezdve bármiben tud jönni ilyen esetben, és emiatt érdemes várni, gyorsan a tüneteket enyhíteni, hogyha van rá mód is, akkor utána várni, mert hogy ez szerintem, vagy legalábbis én úgy tapasztaltam meg, hogy ezek aztán, amikor enyhülnek az energiák, akkor utána a tünetek is enyhülnek. Ez csak mint kiegészítés mondom el, hogy itt is ugyan látszik ez az őrült nagy feszültség, de lehet, hogy ennek a következménye, amit itt láttunk, hogy azért ilyen feszültek, de az is lehet, hogy pontosan azért ilyen feszültek, mert hogy ez a mostani energia a cselekvésre ösztönző energia. Tehát eddig lehetett azt csinálni, hogy jól van, így legyinteni rá. Most a következő időszakban azért ez már sokkal nehezebb lesz, hogy csak úgy elengedjük a fülünk mellett a dolgokat. Itt egészen más jellegű égi támogatást kapunk, és ahogy szoktam mondani, hogy nem mindig olyan az égi támogatás, ahogy azt mi szeretnénk. Szóval azért ezt így jó, ha tudjuk. Na, megnézzük akkor a másik kapcsolatban, hogy ott mi a jelenlegi helyzet, mit tudhatunk meg arról a kapcsolódásról, mit tudhatunk meg arról a kapcsolódásról, a másik, amelyikben nem élnek ők együtt, de mégis van. Hát ott is az mutatkozik, hogy hatalmas átalakulások vannak éppen folyamatban, vagy készülőben. Lehetséges, hogy ott hogy nagyon stabil annak a háttere. Már úgy értem a kapcsolódásnak a hátterét, hogy ilyen lelki szinten a kapcsolódás nagyon stabil,
annak ellenére, hogy elég sok akadályozó tényező lehet, például lehetett a múltban olyan, hogy nem volt teljesen őszinte egymáshoz a két fél, lehetett olyan, hogy kifejezetten hazudott egyik a másiknak, vagy valamilyen függőségük volt külön-külön, vagy egymás felé is, de olyan, mintha ennek ellenére ez a kapcsolat egy nagyon is kitartanak emellett a kapcsolat mellett. Na most az ellenségre kérnék szépen. Ami megnehezítette, vagy megnehezíti ezt a kapcsolatot, az az elképesztően nagy szenvedély és tűz, amit ők egymás iránt éreznek, és többször meg is próbálták ezt hátrahagyni, de ez úgy látszik egy olyan kapcsolódás, amit nem lehet csak úgy egyszerűen hátrahagynia, és akkor megnézzük a hamisságot is, és akkor mi az, ami itt ennyire gondolkodik, hogy hogyan lehetne, igen, itt láthatóan itt azért abban is változás állhatott be, hogy már konkrétan voltak, vagy vannak ötletek arra, hogy hogyan folytathatnák együtt közösen ezt a kapcsolatot. Viszont az is lehetséges, mint mondtam, hogy a múltban ezzel kapcsolatosan egyik vagy másik, vagy mindkettő, hát inkább csak az ábrándjairól és a reményeiről beszélt, és nem mint egy lehetséges, ténylegesen lehetséges forgatókönyv. Ezt nagyon gyakran tapasztalom főleg a nők részéről, hogyha a másik egy ilyen elképzelt dolgokat elmesél, úgy, mintha azt ő meg akarná valósítani, akkor hamar a nők kifejezetten hamar azt hiszik, hogy ő ígér, vagy valódi tervet közöl. De ezt nagyon kevésszer teszik hozzá a partnerek, hogy hát az csak tulajdonképpen egy ábránd volt, hát az csak tulajdonképpen elmondta, hogy ő mire vágyna, mit szeretne, és még az sem biztos, mondjuk itt a hamisság lapjával, és az sem biztos, hogy ő, amikor ezt kimondta, akkor ő tudatában volt annak, tehát hogy szándékosan hazudott volna, nem volt ő tudatában, hanem csak tényleg elmondta a pillanatnyi vágyát. És itt gyakran szoktam emlegetni, mert a megfelelési kényszer, ez a partnerre ráhangolódás leginkább a mérlegjegyűeknek megy, és akkor itt nem csak a napjegyet értem, hanem nagyon bonyolult az, ami alapján ezt ki lehet jelenteni, hogy nála erős a mérlegjegy. Szóval, hogy a mérlegjegyűeknél lehetséges ez, és ő neki ez egy életfeladat, hogy ezt megismerje, felismerje, tudatában legyen, és visszavegye, tehát, hogy ezt a fajta függőséget, ugye ezt is nevezhetem annak, ezt megváltoztassa az életében. Tehát, hogy tudja azt, hogy hogy a kijelentett szónak súlya van. Nagyon nehéz, és most például a mostani energiák erről szólnak, hogy felelősséget vállalunk azért, amit teszünk, amit mondunk, amit csinálunk, és lehet, hogy a múltban ezt nem így valósította meg, és olyan, mintha ebben történne valamiféle változás, és lehet, hogy most komolyan elgondolkodik azon, hogy valóban hogy lehetne ebből a kapcsolatból ilyen tartós, stabil kapcsolatot létrehozni, hogyan lehetne ezt így megújítani. Tehát itt most ebben a másik kapcsolódásban, tehát ahol nem élnek együtt életvitelszerűen, ott ilyen gondolatok fogalmazódnak meg. Mind a kettőn látom
az energia lenyomatát, a pillanatnyilag meglévő energia lenyomatát, és mind a kettő kapcsolatban pont az jön ki, ami ott a háttérben volt eddig is, csak legfeljebb nem voltak tudatában a szereplők. És akkor megnézzük azt, hogy hogyan gondolkodnak egymásról, hogyan vélekednek a másikról, és tulajdonképpen ez, mint mondtam, nem biztos, hogy ők tudatosan gondolják ezt. Kettőt kérnék szépen, és először a együtt élő társ hogyan gondolkodik a középső szeméről. És a középső személy hogyan gondolkodik a társról. No, hát itt meglepő lehetne ez a két lap, hogy az érzelem és a hűség, viszont azt is jelentheti, hogy úgy képzeli a társ, hogy a középső személy tulajdonképpen valamiféle kitartással van ennek a kapcsolat iránt, aminek lehet a hátterében, amit mondtam az előbb is, hogy vagy vannak gyerekek, vagy pedig pontosan az anyagiak, de erre mindjárt rá is kérdezünk, hogy miért van itt ez a hűség, mit tudhatunk meg erről bővebben. És a szerelemre is kérnék szépen. No, hát ugye látszik, hogyha már kiegészítést kérek hozzá, akkor egészen másként hat, mert hogy itt valójában a háttérben, vagyis úgy gondol rá, hogy van neki ez a másik kapcsolódása, amit szerinte, a társ szerint valahogy működtet is, bár nem biztos, hogy tudja, hogy hogyan, viszont mégis ott van benne az a félelem, hogy mi lesz így a családdal, és mi lesz így a közös múlttal, tehát hogy így egyeseknél lehetséges az, hogy attól fél, hogy mégiscsak felrúgja a kapcsolat miatt, a másik esetben pedig egyfajta reményt érzékelek, hogy ez az a közös múlt, ami visszatartja őt. És itt nagyon fontos az, hogy a mostani energiák is erre biztatnak bennünket, hogy nézzünk már meg azt, hogy mi a kettő közül melyikben reménykedünk. Mi van itt a háttérben bennünk, mind a három személyre ez az energia érvényes, hogy nézzük meg, hogy tényleg mit akarunk, és tényleg az lesz a jó nekünk. Vagy esetleg közben már eljutottunk arra szintre, hogy betegek vagyunk, különböző betegségek tudnak előjönni, mindenkinek a saját napjegye, aszcendense alapján, de például lehetnek ugye idegrendszeri betegségek is, amelyek aztán hatással vannak a testünkre. Pontosan egy ilyen feszültségek miatt itt érdemes ezt figyelembe venni. Én az első ilyen nagy döntésemnél pontosan az egészségem volt. Pedig akkor ezt még nem is tudtam, csak valahogy összeraktam, hogy pontosan az egészségem volt az, hogy amiért aztán a döntéseket meghoztam. Tehát, hogy itt javaslom, mert itt nagyon érzékelem, hogy itt valahol ebben a közegben itt már egészségre rámegy ez a sok minden, ami látszik. A középső személynél pedig úgy látom, hogy ő azt érzékeli, hogy ha van gyerek, akkor azzal attól függ, már úgy értem a függőséget, hogy így rá van cuppanva, hogy a gyerek témára rá van cuppanva, hogy a gyereknek kell, hogy a gyereknek szüksége van a szülőre, és
ahogy én szoktam mondani, igen, ezzel teljesen egyetértek, csak nem bármi áron. Minden dolog így működik, hogy az úgy jó, csak nem bármi áron, és ha nem tudják ezt megjavítani, akkor az lenne a cél, az lenne a jó. Csak hogy vannak, akik nem hajlandók belátni a dolgokat, nem hajlandók változtatni, akkor viszont a törés az, ami megoldás lehet. Ha viszont nincsen gyerek, és nem a gyerek iránti mérhetetlen elköteleződés az, ami a társal kapcsolatban megjelenik, mint olyan, hogy például ő a gyermekei anyja, vagy másik szülője, akkor pedig egy olyan fajta újrakezdés, vagy új kezdet, amit ő nagyon-nagyon szeretne, de nézzük meg, mit jelent, mert ugye itt az előbb is hatalmas különbség jött ki, mint ami így elsőre látszik. A hamisságra kérnék szépen. És a gyermekre is. Hát, ugye, mint mondtam, benne van a lehetősége annak is, hogy itt kezdjen egy új életet, illetve benne van a lehetősége a gyermeknek, benne van a lehetősége ebben, hogy máshol kezdjen új életet, mert hogy itt a kiegészítő lapok alapján itt bejött a képbe ez a máshova megyek, bár az a legkevésbé valószínű, mert ott nagy veszteséget él meg, függetlenül attól, hogy ez a variáció is újra-újra előtérbe kerül az ő fejében, és ami itt ezt a mérhetetlen ragaszkodást gátolja, az visszatérő gondolatok benne, hogy ő mire vágyott volna, mit szeretett volna, hogyan lett volna, és nagyon sokszor azt tapasztalom, hogy például egy együtt élő személyeknél, hogy mind a ketten mondják a magukét, és mind a ketten azt hiszik, hogy a másiknak ők elmondták, és lehet, hogy el is mondták, csak éppen akkor abban a pillanatban, amikor ez megtörtént, akkor a másik személy nem volt nyitott meghallani. És nem kérdezünk vissza, és nem utalunk vissza, és akkor itt, amit az előbb mondtam, hogy gyakran előfordul az, hogy valaki a vágyairól beszél, azt úgy lehet, és az erre is érvényes, azt úgy lehet kiküszöbölni, hogy visszakérdezünk és rákérdezünk, hogy akkor most te is úgy gondolod, vagy te is így értetted, ahogy én, és akkor elismételjük, hogy mi mit értettünk meg belőle. És ez lenne mindennek az alapja, de nem így csináljuk, mert félünk beszélni egyszerűen, nem is tudom, hogy miért, de tényleg úgy van, hogy félünk ezt így kikommunikálni, pedig itt is az látszik, hogy volt itt valamikor olyan időszak, amikor jó kis tervek voltak, és mégis valahogy hogy nem az valósult meg. A remények is teljesen másfelé mentek, a vágyak is eltérő irányba alakultak, de ez azért lehetséges, mert például, hogyha egyik elmondja a vágyait, akkor azt a másik másképp értelmezi, és utána, amikor tudjátok, biztosan találkoztatok már olyan, hogy én elmondom, hogy mit szeretnék, és akkor a másik valami teljesen mást hall belőle, és hozza azt, amit ő meghallott, és akkor csak állunk ott bambán, hogy most akkor ez mit akar ezzel. És ennek ez van a hátterében, és ezért itt is azt érzékelem, és tulajdonképpen azt látom, hogy itt ennek a hátterében az van, hogy a kapcsolatuk kezdetétől kezdve nem volt ez a kommunikáció, és most sincs. Tehát ha megfigyeltétek, itt nem jött ki kommunikáció.
A legelején volt olyan, hogy nincs. És aztán azóta semmi. Tehát, hogy itt egyik sem azon gondolkodik, ez egyikbe sincs az benne, hogy akkor beszéljük már meg. De ez a megbeszélni, ez a nagyon divatos újabban, hogy tisztázó beszélgetést folytatunk, bocsánat, ez női logika szerint működik, de a férfi logika szerint nem működik. Tehát aki erről beszél, az csak úgy a levegőben mondja magáét, és ő maga sem hiszi komolyan, hogy az működik. Ezért én nem annak vagyok a híve, hanem ennek, hogy minden egyes ilyen szituációban beszéljük meg, még mielőtt ebből nagyobb probléma lenne. Tudjátok, a gyerekre szokták azt mondani, meg az állatokra is, hogy amikor nevelni akarunk egy állatot, meg egy gyereket, akkor azt nem úgy lehet nevelni, hogy egy hét múlva visszautalok neki, hogy tudod, egy héttel ezelőtt ezt csináltad, és azért most megbüntetlek, mert az se az állat, se a gyermek nem fog emlékezni arra, hogy mi volt egy héttel ezelőtt. Tehát, hogy ott helyben akkor kell neki azt mondani, hogy ezt most így nem lehet. És akkor ezt tudni fogja, össze tudja kötni a kettőt. Hasonlóan van a bármilyen kapcsolatban is, hogy ne cipeljük már magunkban a sérelmünket, hanem ott helyben mondjuk meg azt, hogy ez bennünket hogyan érintett. Na és akkor ez már az asszertív kommunikáció első lépése. Úgyhogy megnézzük akkor most a másik kapcsolatnál, hogy ők hogyan gondolkodnak egymásról. Lássuk, hogy hogyan, akik nem élnek együtt, ők hogyan gondolkodnak egymásról. Kettőt kérek először a középső személy, hogy gondol a harmadik személyre. És hogy gondol a harmadik személy a középső személyre. Hát lehetséges, hogy a középső személy itt ezzel a kapcsolattal összefüggésben borzasztóan bizonytalan. Nem abban is, hogy ő mit csináljon, de a társában is bizonytalan. Na nézzük itt a bírót, hogy miért van itt ez a bizonytalanság. És a betegségre is kérlek szépen. Lehetséges, hogy itt tudja ő azt, hogy ez a kapcsolat nagyon értékes, hogy nagyon sok potenciál van benne, de azt is tudja, vagy igazából inkább így mondom, hogy attól fél valójában, hogy mi van akkor, hogyha ez már nem csak ilyen alkalomszerű találkozásokra, hanem ilyen rendszeressé váló találkozásokról lesz szó, és akkor az hogyan fog működni. Tehát így ebben rejlik a bizonytalanság, illetve abban, hogy a bizonytalansága még, hogy ezt hogyan beszélje meg a társával. Tehát, hogy így állandóan próbálja kerülni, háttérbe szorítani ezt a fajta megnyilvánulást, de mégis ott van benne, hogy időről időre felvetődik benne, hogy most akkor jó lenne erről beszélni, hogy ő benne. Na és akkor itt ez pontosan arra utal vissza, amit az előbb mondtam, hogy ott helyben meg kellene beszélni. Amikor valami felmerül, akkor azt mondjuk, és mindig jó lenne. Ez egy teljesen más megközelítés egy kapcsolatnak, amiről már korábban is többször beszéltem, hogy ez a látszat kapcsolat, meg hogy majd a másik tudja, meg a másik ezt gondolja, meg hogy arra várunk, hogy olyan kapcsolat jön az életünkbe, aki kitalálja a gondolatainkat, az nagyon-nagyon-nagyon-nagyon ritka, és nagyon sokat kell érte dolgozni, hogy az jól is működjön, úgyhogy inkább ennek van nagyobb esélye, hogy egy ilyen típusú kapcsolat érkezik, ahol meg kell tanulnunk nyíltan, őszintén kommunikálni, és mint itt is látszik, hogy ez nagyon nehéz, legalábbis a középső személynek. A harmadik fél viszont úgy gondolja a középső személynél, hogy nem jól mennek a
dolgai, a munkaterületén sem, meg igazából ez az eltávolodás kettejük között az sem hoz valami jó eredményt. Na nézzük akkor, mit jelent a katonatiszt. És a kevés pénz. Lehetséges, hogy itt a harmadik személy úgy gondolja, hogy a középső személy még nem őszinte teljesen magához, nem mer valóban magával szemben sem őszinte lenni, hogy mit akar. Ugye itt látszik az is, hogy tényleg végig gondolja ő időnként, de tényleg nem meri kifejezni, és ezt valahogy jól érzi a harmadik személy, hogy a középső személy az nem tud teljesen őszinte lenni, szükségesnek érezni ő is egy újfajta beszélgetést, egy újfajta kommunikációt kettejük között, mert egyelőre így ők még nem egy irányba tolják ennek a kapcsolatnak, a kettejük kapcsolatának a szekerét, és ezért itt is az jelenik meg. Úgyhogy látjátok, az előbbieknél egyáltalán nem jelent meg, itt van mind a két kommunikációs lap, tehát hogy itt mind a ketten érzik ennek a szükségességét, még a másik kapcsolatban egyáltalán nem jelent meg. Tehát ez alapvetően nagy különbség a két kapcsolódásban. De hogy hogyan éreznek és hogy mi lesz, azt majd a következő videóban nézzük meg. Most köszönöm, hogy itt voltatok, és köszönöm a lájkot, feliratkozást, és nézzétek meg a folytatást a másikban. Minden jót addig is! Sziasztok!